Jó. Kész a nagy falazás, ugyebár. Benne vannak az ajtótokok, ástokok már az egyik sárgrende is fönt van. És most muszáj itt folytassuk a roller, illetve tornát szegély falazással. Ez lesz a mai meló. Tegnap és ma reggel kibetonoztuk Zsoltival meg a Pityőjékkal az alapját. Megadjuk a góri tornác külső szélét, már csak utána felfelé építkezünk. Két éve gyűjtögetem ezt a téglát, egy részét innen szedtem ki a föld alól, egy másik részét a szekszárdi bontásból hoztuk. Ez a jó érzés, hogy amikor elfogy a tégla, vagy nincs elég olyan, amilyen kéne, akkor nem a tüzéptelepre megyek, csak átjövünk ide a Zsoltival a teherautóval, felpakolunk annyi téglát vagy faanyagot, amire éppen szükségem van, 100 méter az építkezéstől, vagy 50, nem, 50-100 között valami ilyesmi. Visszagurulunk, és már van is építőanyag, haladhatunk tovább a munkával. Megéri gyűjtögetni, főleg, hogyha nagyon jó áron jut hozzá az ember. Egyszer megnézzük, hogy belép, hogy hát meg, hogy itt is legyen egy pici lejtése, tudom. Az úgy oké, inkább így gondolom. A belső felét is kéne finomozzuk. Hát így, ha így akarod, akkor lásd csak a magasság miatt. Igen. Jó van, apu. Törjem. Elégszem. Nem jó. Sok lett a Nem. Hanem ha kevés. Itt teszed be, akkor látod a vágásnál ez így kanyarodik. Ha meg így, akkor pont zsinórba lesz. Légszín, ne törd el. Ne törjem el? Hát ha jó téglát választottál, nem törik el. Norbi. Mi van? Itt eltörött. Ahogy törött el. Ne hozz rám a szívbajt. Csináljuk azt, hogy te kikered, én megrakjam azt a sarkot? Nekem úgy is jó, mert azért ez is egy kis idő. Nem, azért. Nem sok, de... Jó, de akkor nem kellünk ide ketten, hanem jó. Neked kell egy talicska Walter, abban sokáig elkenegeted. Ja, hát nekem nem kell egy talicska, én egy vödörre viszek. Vagy úgyis van vödörbe. Jó, beállok oda a sarokra és rakom a... Zsolti! Na most vaj van a füled mögött. Miért? Vés nem kell. Mi vésem? Az történt, hogy amikor ezt falasztuk, annyira vitt minket a lendület, hogy elfeledkeztünk róla, hogy itt még lesz tovább egy tornác lábazat, és ki kellett majd hagynunk a csorbát, ami azt jelenti, hogy egy-egy tégla minden második soron vagy ki van ugratva, vagy beljebb van, hogy amikor a fal következő szakaszát falazzuk, akkor azt hozzá lehessen kötni. Ugye, ha csak így most mellé falaznánk, akkor itt egyrészt lenne egy ilyen függőleges fuga, ami nem is néz ki jól, másrészt pedig nem tart, tehát akkor az a két fal külön mozogna. Ezért csinálnak csorbát, ez a neve csorba, hogy összekössék a régi falat az új falat. Na most mi ezt elfelejtettük, ezért itt most minden második téglát, eddig a magasságig, ezt, 1-2-3, és még ezt is ki kell vennünk. Többit már nem, mert onnantól megjön ez a roller, tehát még ezt. Legalább fél tégla mélységbe, és eddig. Szétvessük az új falat!
Ezért éri meg ilyen régi téglával falazni, a vésőgép is szikrázik, alig viszi. Na, az utolsó. Hát erre figyeltünk volna, és így falasztuk volna, akkor ettől a fél órás véséstől megkíméltük volna magunkat. De mit csinál a jóköműves, ha elront valamit, szégyeli magát. Szerencsére mi nem vagyunk jóköművesek, úgyhogy még csak nem is szégyeljük magunkat. Fogtuk, aztán kijavítottuk. Ennyi. Lehet is tovább falazni. Így jó. És akkor most jön az, ami miatt véstünk kellett. Ide ugye be kell engednünk egy téglát, mert így lesz kötésben. Úgy hívjuk, hogy kötés. Amikor a téglák nem csak egymás tetére mennek, hanem ilyen feles vagy negyedes eltolásba kerül egyik sor a másikra, hogy ne legyen egymás fölött két vagy három függőleges fuga, és akkor így kötésbe kerül, és az összeköti az egyik falat a másikkal. Elég ügyesek vagyunk, akkor itt, ahol az új falat hozzátoldottam a régi falhoz, nem is fog látszani, hogy ez egy utólagos beavatkozás. Nyilván most még egy-két hétig, amíg nem szárad ki a malter, addig fog, de utána már nem fog látszani, remélhetőleg, ha csak el nem rontjuk, mert szépen összeszárad, és akkor olyan, mintha ez az egész egyben lett volna falazva. Ez a cél. Ha már a kötésnél tartunk, ahhoz, hogy a fal is kötésbe legyen, tehát a falban a téglák is, ahogy itt a sarokban mutattam, kötésbe kerüljenek, ugyanúgy az egész fal kötésbe kell kerüljön. Tehát a végét mindig háromnegyedessel indítom, mert ugye fél vagy egész téglákkal dolgozunk, de hogyha háromnegyedest teszünk be, akkor ott lesz egy negyedes kötés. Ez most így bonyolult a hangzik, de nem annyira bonyolult, hiszen ide beteszem ezt a két háromnegyedes téglát, ami azt jelenti, hogy nem egész, nem fél, hanem a kettő között háromnegyed. Itt befüggőzöm a sarkát, meg ezt a sarkát, és akkor ezek most futóra vannak. Tehát én, amikor beteszem a következő téglát, akár egész, akár fél kötőre, mert ami így van, az a kötőtégla, ami így a fal hosszába fut, az meg a futó tégla, akkor meg lesz a kötés a következő soron, vagy az alsón látszik. Ott így volt a háromnegyedes, így kötőre, és ide betettem egy egész téglát szintén kötőre, és akkor ez lesz itt a csorba, amiről meséltem. Tehát az a fal, ami arra megy tovább, az ide lesz bekötve. Itt megint ki lesz ugratva egy egész tégla, és akkor ez a lépcsős vagy ilyen fésű fogas megoldás fog itt látszani, és akkor amikor azt a darabot falazom, akkor az ide be lesz kötve. Ezt így kell csinálni. Oda jön a roller, igaz? Annak a tetejére? Ez a baj. Várj, ez a helyen? Zsinór fölött vagyunk. Ez a vízszint, hogyha most ezt még ide még teszek egy centi maltert meg ide, akkor az két cent, és akkor ennek az egésznek van két centi lejtése, 1,30 m, van, az tökéletes, hogy lefelé folyan. Csak így nincs. Ez zsinór? Az vízszintes. Hogy a fa, tedd már rá a fal tetejére. Hát nem úgy, hanem úgy. De a zsinór az végig jön mellett, érted? Vízszintes, ugye? Igen. Kicsit magas, minimál malter megy alá, mindegy, majd azt itt valahogy összehozzuk. Ez szép egész. És innen megy csak a roller, úgyhogy szerintem meg tudjuk ezt így oldani. Hát így sikerült összehozni itt a szintet, vagy a szinteket. Szokás mondani, ugye, hogy 1 centi, nem centi, 10 centi, 1 centi, ez most a mi esetünkben egyáltalán nem igaz, ugyanis ez a zsinór határozza meg a tornác szegélyünknek a felső síkját, az élét, az úgynevezett rollernek az élét, és ezt a falat olyan magasra kellett felraknom, hogy egy tégla érje rájtva, majd itt pont elférjen. Hát ez úgy jött ki, hogy majd, hogy nem egy milliméterrel magasabb vagy kettővel, de ide még kéne lámalter rendesen. Az utolsó két-három sort már nagyon el kellett csalnom, hogy
lefele szorítani, hogy kijöjjünk így a zsinórhoz, és nagyon-nagyon kevés malter van, tehát az nem fog látszani. De hát egyszerűen így jött ki, mert innen ugye, attól amit kivéstünk csorbát, méregettem vissza a vízszintet folyamatosan, minden egyes sornál, és ez volt a vízszint. Szóval, ja, ez van, hogy ezek a téglák nem egyformák, most ez a legvékonyabb, és ez megy el itt szépen. Úgyhogy ennyire sikerült menteni a dolgot, hát lehet, hogy lesz benne 2-3 mm ezen a 3 méteren. Nem tudom, hogy milyen volt kefékező. Én azt mondom, Zsolt, hogy ha itt most a fogázásnál elmegy két új drótkefe, 1500 darabja, beletér abba, hogy szép legyen, nem? Reméljük, szép is lesz. Helyett, ott a fal már szép, arra is ezt használtuk, azért kopott el, mert az egész gorétervet fogáztunk ki, persze, hogy elkopjék. Zsolt, itt is megvan már egy sor, a 8-ból. Ja. Mondtad, hogy nekünk adni, itt ezt ráadásul izén is kell egy jó darabon fogázni. Egyik lesz a lépcső. Nem érdekel, de ő... Majd kimérem, hogy valahogy már innen indul. Hozott mintát, ilyen kis ezt a darabot kell fogázni. Arra nem. Nagyon jól haladtunk ma. Elkészült a tornát szegély, úgynevezett roller, majdnem. Hiányzik még az utolsó 3 és 1-4 méter, mert ahhoz még ugye föl kell rakni a falat. De ez volt a cél, hogy ezen a hétvégén, ma szombat van és holnap vasárnap meglegyünk vele, szerintem délig körülbelül kész leszünk. És akkor a falazási munkálatok gyakorlatilag megvannak itt a górinál. Most egy 2-3 hetet pihen a fal, mert addig átmegyünk a Zsoltihoz, ide a szemközti házba, ahol már egyszer építettünk lóbeállót, szomszédi segítség, lesz újra. Elkészítjük az ő tetőjét ugyanis, tetőcsere lesz nála, cserépcsere. Azzal lesz egy-két hetes munkánk, inkább 3. Addig pihen a fal, meg a roller, és utána visszatérünk, és elkezdjük az ácsolást. Internetes jelenlétünk komoly mérföldkőhöz érkezett, ugyanis az Instagramon elértük az 1000 követőt. 1000 követő. Nagyon köszönjük mindenkinek, ezúton is, aki követ minket, tényleg hálásak vagyunk érte. Bár be kell valljam őszintén, hogy mi egyáltalán nem értünk ez a dologhoz. Amíg nem indultak el a videók, az Életérzés Kalaznó projekt, addig nekem sem Facebook oldalam, sem Instagram oldalam nem volt, csak e-mailt használtam, gyakorlatilag semmi mást. Aztán amikor elkezdtük készíteni a videókat, akkor többen azt tanácsolták, hogy ez úgy fog jól működni, úgy jutunk el sok emberhez, úgy fogják sokan megnézni a videókat, hogyha készítünk egy Instagram oldalt és egy Facebook oldalt is. Nagy nehezen barátok segítségével összehoztuk, hogy egyáltalán hogyan kell ezt elindítani, hogyan kell működtetni. Aztán mindig kapjuk a tanácsokat jobbról balról, hogy miket érdemes feltölteni, mikor, milyen szöveggel, milyen fotóval. Mindenkinek nagyon köszönöm a tanácsokat is, aki egyébként a Facebookon keresztül vagy az Instagramon keresztül segít minket. És aztán meglepődtünk, az első héten volt 5 követő, 10, majd aztán elkezdett nőni a szám, és így lassan egy év alatt elértük az 1000 követőt, újra mondom, ezret. Nagyon-nagyon jó, örülünk neki. Igazából arra jöttünk rá, hogy akkor nő a követők száma, akár a Facebookon, akár az Instagramon, amikor sokan kommentelik a videóinkat, vagy a bejegyzéseinket. Úgyhogy aki akar segíteni minket abban, hogy még több emberhez eljussunk, és még többen nézzék a videókat, mert hogy ez a garancia arra, hogy még lesznek újabb és újabb és újabb videók, ha sokan nézitek, úgyhogy nézzétek, és kommenteljétek. Írjatok bármit, csak annyit, hogy bravo, vagy hogy bármi ötletetek van, azt írjátok meg nekünk. Ezt az algoritmust, vagy hogy hívják ezeket a fura online dolgokat, motiválja, mozgatja arra, hogy még több helyre juttassa a kis üzeneteinket, úgyhogy komment, kis rövid üzenetek, vagy akár kérdések, amire majd válaszolunk, légy szíves, írjatok nekünk a Facebookon és az Instagramon, tudjátok, hogy találtok meg minket. Élet, érzés, Kalaznó. Ez egy új drótkefe, mármint úgy, hogy egy vagy másfél hónapja vettem, kifejezetten azért, hogy itt a falat tudjuk vele fogázni. Most így néz ki. Ennyi maradt belőle. Zsolti ilyen vehemensen dolgozik.